Sok terasz probléma egyik alapvető oka, hogy felfagynak a lapok, tönkre mennek a burkolatok, a belső tér, külső tér, és itt valamiféle kerámia lap vagy kőlap van leragasztva. Ugye a lap felfagyás azért következhet be, mert valamilyen hibát követünk el, vagy a fugázattal, vagy a ragasztóval, vagy a szigeteléssel, vagy egyáltalán a lapok elhelyezésével, vagy a lábazott szigetelés problémájával, de minden esetre figyeljünk arra, hogy azért tud felfagyni, mert leragasztottuk. Amennyiben egy olyan rétegrendi kialakítást alkalmazunk, ahol nincs mi felfagyjon, akkor nem tud felfagyni. Én alapvetően ezt a verziót támogatom legtöbb esetben, mert a belső tér tekintetében ilyenkor sokkal kisebb eséllyel következnek beázások, tehát az a burkolat, amit ha szárazon ide rakok mondjuk egy 4 centis kőlapot vagy betonlapot, egyszerűen zúzott kőbe elhelyezve, szárazon, utána van valamilyen lemezes szigetelés, ami megfelelő lejtéssel jó helyre vezeti a vizet, mondjuk egy belső helyzetű víznyelőhöz, akkor itt nagyon kicsi esélye van a felfagyásnak, hiszen ez a lap vélhetően fagyálló, ha már kültérben adták el nekünk, anyagát tekintve beton vagy kő, az is viszonylag jól bírja a terheléseket, UV-t, mechanikai terhelést, fagyásokat, egyebeket. Az úzott kővel valószínűleg semmi nem fog tudni történni, legrosszabb esetben is kis aprózódás következhet be, ha véletlen mégis fagyásra érzékeny, de nem tud mit tönkremenni. A szigetelésünk, a lemezes szigetelésünk védett helyzetben van, mind UV-ileg, mind mechanikai terhelésileg, és egész egyszerűen jól fog működni a tető. Ha mégis valamilyen probléma következik be, a lapokat ideiglenesen eltávolítom, az úzott követ félreseprem, a szigetelést ellenőrzöm, javítom, korrigálom, vagy újra szigetelem, és visszaépítem ezeket könnyedén, tehát nincs hitelhordási költség, nincs bontási költség, nincs deponálási költség, nincs fölle szállítás az épületbe költség, nincs fuvarköltség, tehát egyszerűen töredéke pénzből meg tudom oldani a terasz felújítást, hiszen az is egy elv, hogy előbb-utóbb minden szigetelés megadja magát, tehát ez a szigetelés, amit itt az előbb mondtam, hogy biztosan jól működik, ez addig igaz, amíg ennek a szigetelésnek az élettartama le nem jár. Ha lejár, vagy nem olyan jó kivitelezték esetleg, akkor ez előbb bekövetkezik, de minden esetre maga a felújítás is töredéke, mint egy hagyományos kerámia lap, amit leragasztunk, és ott légkalapálni kell, vésni kell, sittet kell elholdani, újra kell betonozni, újabb építési rendesség, fagykárok, és így tovább, és így tovább. Tehát vegyük észre, hogy az ilyen szárazon rakott, zúzott kőbe rakott laburkolatok sokkal kifizetődőbbek hosszú távon, mintha mindenképpen ragaszgatnánk a kerámia burkolatunkat, amit ugye itt említettem, hogy mitől fagy szét és hogyan kellene kivitelezni, ami általában nem szokott sikerülni. Ez egy kellően hülye biztos megoldás, ezt nem lehet elrontani, tehát ha figyelünk arra, hogy szerelt teraszburkolatot építsünk, vagy még annyira is lehet szerelt, hogy az egész egyszerűen mondjuk műanyag lábakon áll, és még zúzott kő sincs, akkor mindenképpen jobban járunk, mint az előbb említett szétfagyni tudó verzióval, mert az a tapasztalat sajnos, hogy a teraszok fagykárainak, problémáinak a nagy százaléka ebből következik be, és nem pedig ebből a kialakításból. Tehát ha javasolhatom, inkább ezt a zúzott köves kőlapot válasszuk, mindenféle mintával, színnel lehet köveket kapni, lehet olyan mosott beton felületeket kapni, amit szintén tetszőleges színnel, mintázattal, mérettel meg tudunk szerezni, vagy ma már léteznek olyan speciális kültéri kerámia lapok, amik kellő vastagsággal elhelyezhetőek finom zúzalék ágyazatra, tehát szinte végtelen a burkolati variációk lehetősége, egész egyszerűen a betonozást és az egyéb bonyodalmakat hagyjuk ki, ami aztán problémát okozhat, tehát szerelt, szárazon épített burkolatokat támogatom jelen videóban.